Ez a kutatás 2020. januárjában indult, 6 aktivista és 2 szövetséges vesz részt benne, és a kutatócsoport arra a kérdésre keresi a választ, hogy a 2019-es koronavírus járvány milyen politikai lehetőségeket tartogat az alulról szerveződő közösségeknek és szervezeteknek, és ezekkel hogyan tudnak a hosszú távon is élni a munkájukban. 3 munkacsoportban dolgozunk. Az első munkacsoport az önkormányzatok és a civil szerveződések együttműködésével foglalkozik, a második munkacsoport a szolidaritási akciócsoportnak a működését és létrejöttét vizsgálja, illetve azt, hogy hogyan tudnak majd ők a hosszú távon is hatékonyan működni. És a harmadik munkacsoport pedig különböző civil szervezeteket vizsgál olyan szempontból, hogy a stratégiájuk, a bázisépítésük és a kommunikációjuk során hogyan tudják a koronavírus járvány során szerzett tapasztalatokat kamatoztatni majd hosszú távon is. Egyrészt tartalmilag, eredetileg nem ezzel a kérdéssel indultunk volna el, ezt a koronavírus járvány hozta, hogy a kutatók azt gondolták, hogy egy aktuális témával szeretnének foglalkozni, illetve ami még működésében befolyásolja az, hogy a kutatásnak a jelentős részét online kellett lebonyolítani, ami megnehezíti azt, hogy egy valós közösség alakuljon ki a kutatókból, de ugyanakkor meg bizonyos szempontból hatékonyabbá is teszi a munkát, mert sokkal jobban tudnak a szakmai feladatokra fókuszálni sok esetben. Egyrészt jelentett egy megtiszteltetést is, amikor erre felkértek, mert azt gondoltam, hogy ez szakmailag egy jelentős ugrás lesz a korábbi szerepemhez képest, meg amúgy is érdekeltek ezek a típusú kutatások, meg érdekelt ez a módszertan. Aztán most meg már azt mondanám, hogy inkább kihívást jelent, mert sokkal több olyan váratlan probléma, meg nehézség került az utamba, amit meg kellett időközben oldani. 2 kutatótól is el kellett köszönnünk menet közben, és ez megterhelő volt érzelmileg is, illetve engem zavar az, hogy ahogy mondtam is, hogy online kell csinálnunk az egész munkát, nem tudjuk azokat a módszereket, amiket szeretnék, meg amiket én már korábban láttam az ilyen típusú kutatásoknál, nem tudjuk elég hatékonyan használni. Rugalmasan kell tudni alkalmazkodni a megváltozott körülményekhez egyrészt, illetve nagyon sok különböző természetű emberrel is megtanultam eléggé hatékonyan, meg elég jól együttműködni. A kutatás következő szakaszának a célja az lesz, hogy akciókat valósítsunk meg, vagyis hogy azokat a problémákat, meg helyzeteket, amiket most így a kutatás során feltárunk, és a kutatók, főleg a kutatók az interjúik során megtapasztalnak, azokon próbáljunk valahogy pozitív irányba változtatni, különböző típusú akciókkal. Ez rugalmasan fog majd alakulni, tervezünk szervezetfejlesztéssel segíteni azoknak a szervezeteknek, akikkel amúgy kutattunk. Workshopokat tervezünk tartani, illetve azt is szeretnénk, hogyha a kutatók majd különböző rendezvényeken bemutatnák a kutatásoknak az eredményeit, illetve ami fontos még, hogy saját publikációt is szeretnénk ebből jövőre, és egy kis filmet is készíteni a koronavírus járvány mint politikai lehetőség témában. Amit máshogy csinálnék, az az, hogy jobban figyelnék a kutatókra, meg az ő egyéni igényeikre, így is, hogy online találkozunk csak, mert sokkal nehezebb észrevenni azt, ha valaki valahol megakad, és azt gondolom, hogy ha van egy facilitátora vagy vezetője egy ilyen munkának, akkor ez az ő felelőssége is jobban, hogy ezt észrevegye. Azt hiszem, hogy azért van nagyon nagy szükség egy ilyen kutatásra most, mert miközben megélünk egy válságot, közben ez megnyithat lehetőségeket is a civil szerveződések számára, hogy hatékonyabban tudják érvényesíteni az érdekeiket, és fontos az, hogy legyen dokumentálva az, hogy ezt hogyan tudják jól csinálni, hogy a jövőben hasonló helyzetek esetén ezekhez az eszközökhöz már vissza tudjunk nyúlni, és hogy azok, akik most aktivisták, de nem vesznek ebben részt, meg majd a jövőben lesznek aktivisták, hogy már legyenek hatékonyabb módszereik, meg eszközeik, hogyha majd a mi anyagainkat elolvassák.